Nagy szeretettel köszöntök mindenkit itt Karcagon, a Nagykunság fővárosában, abból az alkalomból, ezen a mai sajtótájékoztatón, hogy 2023. május 7 és 13 között Karcagon kerül megszervezésre, megtartásra az országos pálinka és törköly pálinka verseny, illetve a záró napján, május 13-án egy pálinka fesztivál keretében várjuk azokat az érdeklődőket, akik szeretnének részt venni, jelenlévőként, érdeklődőként, és talán mondhatom azt, hogy kóstolóként a idei Pálinka Fesztiválon. Engedjék meg, hogy nagy szeretettel köszöntsem Mihály László urat, a Pálinka Nemzeti Tanács elnökét, köszöntsem Béli Géza urat, a Nemzeti Pálinka Tanács alelnökét, a verseny szakmai elnökét, Szokolics Ákos urat, a Nemzeti Pálinka Tanács alelnökét, a verseny kommunikációs vezetőjét, és köszöntsem Pásztor Sándor urat, az Országos Verseny Előkészítő Bizottságának vezetőjét. Nagy megtiszteltetés számunkra az, hogy ez a verseny, ez a megmérettetés, ahol az ország legjobb és legsikeresebb pálinka házai versenyeznek az országos kitüntető címekért, a Champion díjért, Karcagon kerül ebben az évben megszervezésre. És amikor megkeresett bennünket, önkormányzatunkat, a várost, a Nemzeti Pálinka Tanács vezetősége, hogy mit szólnánk egy ilyen lehetőséghez, akkor természetesen nagy örömmel fogadtuk ezt a felkérést. Annál is inkább, mert hogy Karcagon nagy hagyományai vannak a pálinka főzésnek, annak a háztáji pálinka főzésnek, amely itt a térségben elsősorban a szilva és a birsalma pálinkának a készítését, főzését jelenti. Tudjuk azt, hogy a pálinka hungarikum Magyarországon, és tudjuk azt is, hogy a térségre jellemző két gyümölcs, tehát a nagykunsági szilva és a birsalma pálinka nemzeti oltalom alá eső terméknek minősül a hungarikumokon belül is. Azt is tudjuk, és nagy örömünkre szolgál, amikor Karcagon megnyitotta kapuit a pálinka főzde, és azt is tudjuk a beszámolókból, az előző verseny eredményekből, hogy nagyon sikeresen, hiszen karcagi pálinka főzdéből jött ki az az aranyérmes körtepálinka és az az aranyérmes szilva pálinka, amely az előző évben elnyerte a Nemzeti Tanács egyik nagy díját. Én várom azt, hogy ez az év is nagy sikerekkel fog záródni, reméljük, hogy nagy karcagi sikerekkel, és arra biztatok mindenkit, hogy fogadja el a Pálinka Tanács meghívását, vegyen részt ezen az idei versenyen, megmérettetésen, és hát azt kell, hogy mondjam, nagy örömmel várjuk az ideérkező, hozzánk látogató pálinkaházak képviselőit, nagy örömmel várjuk a zsűri tagjait, és nagy örömmel várjuk az egész rendezvényt. Jó napot kívánok! Nagy szeretettel köszöntöm Önöket a Pálinka Nemzeti Tanács nevében. Köszönjük szépen polgármester úrnak a lehetőséget, hogy itt Karcagon tudjuk megrendezni a számunkra jubileumi 10. országos pálinka és törköly pálinka versenyt. Ugye Kecel, Budapest, Mezőkövesd, Esztergom, Komárom, Sümeg, Nyíregyháza, Miskolc és környe után Körmend után érkeztünk most Karcagra, és a pálinka törvény előírásainak megfelelően ugye az országos versenyt a Pálinka Nemzeti Tanács rendezi meg. Azt gondolom, hogy megint egy olyan helyszínre sikerült jönnünk, ahol az önkormányzat nagyon pozitívan állt hozzá. Eltökélt célunk volt az, hogy minden évben más és más magyarországi helyszínre, magyarországi városba jöjjünk el, és hozzuk el a kereskedelmi főzdéknek a termékeit. Az idei évben 320 fölötti nevezés érkezett 40 pálinka főzdétől. Nagyon fontos kiemelni, hogy ez mind kereskedelmi forgalomra szánt termék, és ezeknek a vizsgálatát az idei évben már a 10-szer a NÉBIK, mint pálinka ellenőrző hatóság végzi. Tehát a verseny előtt mindenképpen van egy analitikai vizsgálat, tehát olyan tétel nem kerül a bírálók elé, ami nem felel meg a jogszabályoknak.
A bírálók kiválasztása is, ahogy hagyományosan idén is megtörtént már a verseny előtt, ahol a bírálóink vizsgáztak a tudásukból, és a legjobbakat választottuk ki arra, akik egy szakszerű zsűri előtt, vagy tulajdonképpen egy leírt szabályzat alapján végezték el a munkájukat, és az alapján kerültek kiválasztásra, hogy kik jönnek az idei évben Karcagra, és kik fogják lebírálni ezt a több mint 300 tételt. Azt gondolom, hogy ahogy polgármester úr is jelezte, egy olyan területen vagyunk megint az országban, ahol az uniós oltalom alatt álló pálinkán belül is még levédett nagykunsági bírs és a nagykunsági szilvapálinka hazájába jöttünk el. Ahogy hallottuk előzőleg, a tavalyi versenyen két champion díjas termék is készült itt a városban, úgyhogy gondolom, hogy nagy hagyományai vannak itt a környéken a pálinka fogyasztásának is. Ezzel kapcsolatban szeretném elmondani, hogy nem csak a bírálat történik itt, hanem ez alatt a három nap alatt különböző rendezvényeket is szervezünk az önkormányzattal közösen. Többek között Pálinkáz okosan címmel pálinka bemutatók lesznek minden este, ahova majd egy Facebook játékon keresztül lehet bekerülni, és ott vezetett kóstolás lesz mindazoknak a jelentkezőknek, akik el tudnak oda jönni. Bírálóink fogják ezeket tartani, és szakszerűen elmagyarázzák, hogy hogyan is kell egy pálinkát kóstolni, mit kell benne érezni, esetlegesen milyen hibákra kell odafigyelni. Ezen kívül lesz egy pálinka éjszakája elnevezésű rendezvényünknek egy kisebb változata is itt a városban, ahol majd pálinkával készült ételeket fogunk bemutatni, és ezen kívül is lesznek a nap folyamán olyan rendezvények, ahol majd pálinkát lehet kóstolni, úgyhogy nagyon örülnénk neki, ha minél többen a környékből, a városból részt vennének ezeken, és ahogy polgármester úr jelezte, szombaton pedig egy pálinka fesztivál lesz, ahol tényleg várjuk szintén a környékbelieket, hogy kóstolgatni tudják a pálinkákat. Mi nagyon szépen köszönjük a lehetőséget az önkormányzat részéről, különösen polgármester úrnak. Fontos elmondani, hogy agrárminiszter úr elvállalta, ahogy az előző években is a versenynek a fővédnöki szerepét, és hát a városhoz kötődően pedig többen is fel lettek kérve védnöki szerepre. Egy kicsit puskázom, és köszönöm polgármester úrnak, hogy segít nekem. F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő úr, dr. Fazekas Sándor országgyűlési képviselő úr, korábbi földművelésügyi miniszter, Németh Szilárd, szintén országgyűlési képviselő, Hölvényi György, Európa parlamenti képviselő, és természetesen Szepesi Tibor polgármester úr is védnökként szerepel. Amit még szeretnék elmondani, hogy azon kívül, hogy a versenyen ugye mi itt lebíráljuk a termékeket, a városnak is lesz egy külön díja, amit majd polgármester úr és közvetlen csapata fog kiválasztani, és egy külön díjban részesül, valamint a Magyar Agrár és Élettudományi Egyetemnek is lesz egy külön díja, amit szintén majd kiválasztanak ők, és a díjátadón fog átadásra kerülni. A díjátadó még egy olyan díj van, amit minden évben most már 2016 óta kiadunk, az egy életműdíj, pálinka életműdíj, ami szintén az országos versenydíj átadóján kerül átadásra. Minden évben készül egy kiadvány a versenyről, amiben a helyszín mellett minden pálinkaház meg van említve, és minden pálinkaháznak az eredményei belekerülnek. Itt az asztalon látható az előző évi versenynek az elkészült anyaga, amiben szintén megpróbáljuk közösen Karcaggal bemutatni azt, hogy miért érdemes eljönni ebbe a városba. És mi innentől kezdve egy éven keresztül minden rendezvényünkön, ahol az Omékon vagy bárhol megjelenünk, ott hirdetni fogjuk azt, hogy Karcagon voltunk, és remélem, hogy egy nagyon sikeres versenyt fogunk tudni lebonyolítani az idei évben is. Hallhattuk azt, hogy az ország legjobbnak vélt, vizsgázott és kiválasztott pálinka minősítői jönnek el Karcagra, az Országos Pálinka és Törköly Pálinka Verseny, Pálinka Bíráló Bizottságába a pálinkákat minősíteni. Ők a pálinkákra bronz, ezüst, illetve arany minősítéseket adnak, melyik pálinka milyen minőségnek felel meg.
az aranyminősítések közül ki fogják választani a kategória győztes sampiondíjas pálinkákat, ami egy nagyon látványos és nagyon érdekes választás. A sampiondíjak közül, tehát a kategória győztesek közül ki fogják választani itt Karcagon 2023 év Magyarország legjobb pálinkáját. Ezt a címet, ez csak az a termék viselheti az egész országba, amit itt Karcagon fognak a pálinka bírálók, pálinka minősítők kiválasztani. Természetesen más díjak is vannak. Egy nagyon érdekes díj, mi úgy hívjuk, hogy a 10 000 palack feletti díj, ez a nagy mennyiségben előállított pálinkák közül a legjobbnak vélt pálinkának a díja, illetve a főzdék is, a pálinka főzdék is különböző megmérettetésen vesznek részt, ahol is Magyarország legjobb pálinka főzdéjének első, második, illetve harmadik díját is ki fogják adni adni. Milyen pálinkát neveztek a legtöbbet? Hát nyilván a csonthéjas kategóriába érkezett a legtöbb nevezés. A csonthéjas kategóriába a cseresznye pálinkák, megy pálinkák, őszi és kajszi barasz pálinkák, illetve a szilva pálinkák tartoznak, de különlegességek is érkeztek a bogyós, illetve a vadon termő kategóriákba. Természetesen almatermésűekből, a törkölyökből, illetve az ágyas érlelt pálinkákból is szép számú nevezés érkezett. A pálinka főzés, pálinka minősítése egy picit bonyolultabb, mint hogyha csak a terroárba megyünk át, tehát a termőhelyről megyünk át, termőhelyet vizsgáljuk. Itt azért technológiában is vannak különbségek, bár ugye van egy nagyon szép mondás, ami így szól, hogy a pálinka főzés az nem technológia kérdése, hanem a pálinka főzés maga a teremtés, a Jóistenhez teszi hasonlatossá azt, aki az kellő értelemmel és kellő érzelemmel végzi. Ez egy nagyon szép mondás, azt gondolom. Tehát technológia különbség is lehetnek, viszont az is igaz, hogy az eredetvédett pálinkák között tudjuk ezt vizsgálni. Ugye eredetvédett pálinka a Kiskunságról a kecskeméti baracpálinka, illetve északról a gönci baracpálinka, és bizony óriási külön mind a kettő barack, a fajtában lehetnek azonosságok is, nagy különbségek vannak közötte, míg az egyik inkább frissebb, citrusosabb, nyilván az északi, a kunságiak, ők meg inkább lekváros, tartalmasabb minősítéssel rendelkeznek. Különböző kategóriák vannak, természetesen a különleges eljárás nélküli pálinkák vannak a többségben, ugyanakkor ágyas pálinkák, érlelt pálinkák és ópálinkák is neveznek a versenyre. Csomagolásnak nagyon fontos szerepe van, de ezt a szerepet elsősorban a kereskedelmi forgalomban tölti be a csomagolás. A bírálat során teljesen neutrális pohárba anonim mintákat kapnak a bírálók. Nyilván nem tudják azt, hogy kinek a terméke, és nyilván nem is tudják, hogy milyen csomagolásban érkezett az a termék. Ez a csomagolás ez majd a boltok polcain fogja a megfelelő marketing értékkel támogatni azoknak a termékeknek az értékesítését, amik ezen a versenyen előkelő bírálatban eredményben részesülnek. Vannak örökkedvencek, az én esetemben ez a körtepálinka, és vannak szezonális divatos kedvenceim, ezek azért elég sűrűn változnak, ez nyilván attól is függ, hogy melyik főzdének, melyik évjáratból, melyik gyümölcsből sikerült azt a terméket ráállítani, ami akkor megüti azt a szintet, hogy az ember azt fogyasztja a legszívesebben. A pálinka minősítése során nem használhatjuk a szubjektív elemet. Tehát amikor pálinkát minősítünk, akkor ugye objektív módon kell minősítenünk, hogy én milyen pálinkát szeretek. Hát azt, amit ifjú koromban nagyon előszeretettel fogyasztottam,
örökkedvenc, azt gondolom nagyon sok mindenkinek a kajszi pálinka. Különlegességként én egyébként a berkenyéket szeretem, de emellett a direkttermő gyümölcsből, direkttermő szőlőből készült pálinkákat, pálatokat is szívesen kóstolom. Azt gondolom, hogy melyik a legjobb pálinka, az, amit megvettek és ki is fizettek. Ez vicc. Vagyis sajnos nem vicc, mert ugye azért elég nehéz gazdasági évek után vagyunk, és azt gondolom, hogy most is elég nehéz gazdasági évvel nézünk, mint pálinka főzdések. A saját kedvenceim lehet, hogy néhányan megrökönyödnek rajta. Én a törkölyöket szeretem mostanában a legjobban. Természetesen mellette egy jó barackot, vagy egy jó körtét, ahogy Ákos is mondta, nagyon szívesen fogyaszt az ember. Nekem a vad gyümölcsök még egy kicsit távol állnak tőlem, de egyre többször megkóstolom őket, és azért abban is lehet nagyon szépeket találni. Visszatérve egy picit a gazdasági helyzetre, azt gondolom, hogy ahhoz képest, amibe itt az utóbbi évekbe került ez a szakma, ahhoz képest megint azt tudom mondani, hogy nagyon szép számú nevezés érkezett, ahogy már elmondtam, több mint 300 tétel 40 főzdétől, és sajnos, ahogy látjuk az időjárást, hát jövőre barackpálinkát nagyon keveset fogunk látni a versenyen. Azért, nem csak azért, mert idén nem fogunk tudni főzni, hanem azért, mert a tavalyiak el fognak addigra már fogyni. Tehát én aztól tartok, hogy a jövőre például barackból szinte minimális termék lesz a piacon, és nem lesz akkora mennyiség, hogy be fogják tudni nevezni az országos versenyre. De hát ez sajnos most már évek óta sújtja az ágazatot a fagykár. Az mellett ugye most az energiaválság miatt is komoly gazdasági gondokkal küzdenek a főzdék. Arról ne beszéljünk, hogy az üvegiparban is ugye ez átment, és egy éve alatt több mint 100%-kal emelkedett az üvegek ára, tehát van bőven olyan dolog, ami hátráltatja a szakmát, de ennek ellenére én nagyon köszönöm mindenkinek, aki benevezett az idei versenyre azért, hogy megméretesse a saját termékeit. Nálam nem elsősorban gyümölcsfüggő a pálinka, már hogy milyen gyümölcsből készül, hanem az, hogy milyen íze van, milyen zamata van, milyen illata van. És nem is elsősorban az alkohol százalékfoka, hanem hogy valóban érződik-e az a fajta aroma, amiből elkészítették. Tehát én azt szoktam mondani, hogy nem ér az olyan pálinka igazából semmit, amelyet ha megillatozik az ember, akkor nem érzi rögtön, hogy milyen gyümölcsből készült. Ha megkóstolta, akkor nem érzi rajta azt, hogy ez egy napsütötte, friss és egészséges gyümölcsből készült, és nyilván akkor én azt gondolom, hogy mindegy az, hogy milyen gyümölcs, hanem finom legyen, zamatos legyen és illatos legyen. És hát nyilván nem is a pálinka fogyasztás az elsődleges, hanem az, hogy milyen társaságban, milyen ételek mellé és milyen alkalommal fogyasztja ezt az ember. És onnantól kezdve mindegy az, hogy milyen gyümölcsből készül, csak finom legyen, és egy jó társaságban lehessen elfogyasztani. Én bízom abban, hogy ez a rendezvény is egy ilyen rendezvény lesz, ahol nagyon finom, zamatos, illatos pálinkákat fogunk tudni kóstolni, és a társaság adott, hiszen mindenki, aki ellátogat erre a rendezvényre, legyen az zsűritag, nevező, vagy csak ide látogató, az meggyőződésem, hogy azért fog elsősorban eljönni, mert szereti a pálinkát, és meg szeretnék kóstolni a pálinkák közül is azokat, amelyek a legjobbak, hiszen egy ilyen versenyre nyilván a legjobb pálinkák kerülnek benevezésre. Természetesen, hiszen mindenki más, és mindenkinek más az ízlése. Én kecskeméti vagyok, így lokálpatriótaként nem mondhatok mást, mint egyik nagy kedvencem a kecskeméti barackpálinka. Ha nem kecskeméti barackpálinkát választok, akkor a vadak és a bogyósok fele megyek, én szeretem a különlegeseket. A vadak közül a saj megy, az egyik személyes kedvencem, a bogyósok közül pedig a fekete szede. Amellett, hogy egy nagyon szigorú szakmai elvárásoknak megfelelő versenyt szervezünk, miközben egy márkát is építünk, ez gyakorlatilag egy olyan védjegyrendszer, aminek a célja, hogy az itt minősített pálinkák a fogyasztók bizalmi
indexét növeljék, tehát gyakorlatilag azt a célt szolgálják, hogy az itt elért versenyeredmények segítsék a fogyasztókat abban, hogy tájékozódhassanak, hogy milyen pálinkákat mikor vásároljanak, hogyan fogyasszanak, és nyilván ez hozzájárul az, hogyha ők látják, hogy ez a szakmai munka ez hogyan folyik, akkor sokkal jobban megértik, hogy azok a pontszámok, azok az elért eredmények milyen minőséget vagy milyen paramétereket jeleznek. Egy pálinka fogyasztása során nagyon fontos az élvezeti érték, de az élvezeti érték mögött számos olyan tulajdonság van, amit a mi bírálóink tudatosan vizsgálnak. Ebben a munkában próbálunk egy kis betekintést nyújtani a fogyasztóknak, és fontos számunkra, hogyha egy önkormányzat együttműködését elfogadva elmegyünk valahova, ott ne csak ez a nagyon szigorú szakmai munka folyjon, hanem a fogyasztóink is tudjanak ennek a versenynek a momentumairól, és hát azért is szervezzük ezeket a kísérő rendezvényeket, hogy egyrészt betekintést nyerhessenek abba a bírálói munkába, ahol ami a pálinkák értékelése során folyik. Másrésztről nem titkolt szándékunk, hogy a pálinka fogyasztást a legális korhatár fölött és mértékkel, de azért próbáljuk meg népszerűsíteni. Rendkívül nagy a verseny, számos importmárka is versenyez a fogyasztók kegyeiért, de azt gondolom, hogy a Kárpát-medencében termett gyümölcsök és az azokból készült párlatok bármilyen megméretetésen fel tudják vállalni azt a szerepet, és azt gondolom, hogy el is tudják nyerni a fogyasztóknak a bizalmát. Tudják ezek a termékek ugye azt a fogyasztási élményt nyújtani, mint bármilyen más termék a világon. Nyilván ezekkel a programokkal közelebb visszük őket ahhoz a termékhez, ami számunkra nem csak egy fontos bevételi forrás, hanem ahogy polgármester is fogalmazott, Hungarikum egy nemzeti kincs, tradíciónk és gasztronómiánknak a szerves része. Ahogy hallottuk, ugye a maga a zsűri munkája alatt a városban több ponton is lehet majd kóstolni pálinkát, különböző rendezvények lesznek, amelyre lehet jelentkezni majd a rendezvény folyamán, tehát a zsűrizés napjain. Ugye itt elsősorban a 10-e, 11-e és 12-i zsűri napokról beszélünk, de azt terveztük, hogy magát az egész rendezvény, tehát a pálinka versenyt egyfajta fesztivál keretében fogjuk bezárni itt a településen. Ez május 13-án egy pálinka fesztivál rendezvény keretében fog megvalósulni, ahol egy egész napot arra szánunk, hogy azok a pálinka házak, akik elfogadták a zsűri meghívását, az önkormányzat meghívását, maradjanak a településünkön, és azokat a pálinkákat, amelyekkel beneveztek erre a versenyre, a nagy közönség is megkóstolhassa. Nyilván nem csak arról kell szólni egy ilyen fesztiválnak, hogy kocintgatunk és kóstolgatjuk a különböző pálinkákat, hanem kulturális programokkal is készülünk a hozzánk látogatók számára. Elsősorban a napot a helyi művészeti csoportok fellépésével, tánc, néptánc, nóta és magyar nóta programokkal kívánjuk kezdeni, de fellépni fog ezen a napon Részfúvós együttes, és hát egy különleges fellépőt is hívtunk, aki elfogadta a meghívásunkat, tehát a 13-ai kora délután folyamán a Fási Mulató és az ő vendégei fogják szórakoztatni a hozzánk látogatókat. Fási Ádám és csapata, akiket előre meghívott, és akik el is fogadták a meghívását a Fási Mulatóba, Opic Barbara, Zalatnai Sarolta, Varga Viktor, az Apostol együttes, és hát természetesen Fási Ádám is föl fog lépni ezen a rendezvényen. A délutánban pedig egy showband együttes fogja szolgáltatni a zenét, tehát nagyon nagy szeretettel várunk mindenkit. Egyrészt a zsűri napokon a különböző városi lehetőségekre, másrészt pedig 13-án az egész napos pálinka fesztiválra. A rendezvény helyszíne Karcagon, a Múzeum Park és a Múzeum Park környéke, itt lesz felállítva azok a faházak, sátrak, nyilván gondolni kell a rossz időre is, de bízom abban, hogy kisüt a nap, és a legfinomabb pálinkákat gyönyörű napsütésben lehet majd kóstolni, és élvezni azt a kulturális programot, amivel a szervezők kedveskednek a hozzánk látogatóknak. Úgyhogy várunk mindenkit, nem csak Karcagról, hanem
az ország határokon belül, vagy akár az ország határokon kívülről is, hiszen valóban egy olyan hungarikum kincset lehet kóstolni több ízben és több illatban is, amely azért nem mindig adatik meg mindenki számára.